Sziasztok, Liza Game vagyok. És ebben a videóban Leiner Raura Iskolák Országos Versenye című sorozatában szereplő matematika példát fogjuk kielemezni. A feladat lényege, hogy van egy 3 és egy 5 literes flakonunk, és ebből kell kimérni 4 litert. Az egyik megoldás, hogy a 3 literes palackot kiöntjük, majd az 5 literes palack tartalmát beleöntjük a 3 literes palackba, így marad az 5 literesbe 2 liter. A 3 literes palack tartalmát megint kiöntjük, majd az 5 literes palack tartalmát átöntjük a 3 literesbe, így a 3 literesbe lesz 2 liter. Majd az 5 literest leöntjük, és amit csak lehet átöntünk a 3 literesbe, amihez 1 liter kell, így az 5 literesbe marad 4 liter. A második opció pedig, hogy mindkét palack tartalmát félig kiöntjük, és mivel 3 meg 5 az 8 és a fele 4, így meg is kaptuk a 4 litert. Én viszont elköszönök, köszönöm szépen a megtekintéseket, sziasztok!